This is all my Hungarian for today. My grandmother was Hungarian, but unluckily I didn't learn that language. As Professor Szabos was saying, sometimes obesity can bring to the arthritis, and I don't know if it's only obesity in my case, or it's the röplabdázó playing for a long period, or it's genetically, but I have problems with my hip, so maybe I will sit in a certain moment, but don't worry about it. You will translate, okay? You can sit if you want. So, how many times did you hear, maybe if he's really good player, but if he has only good brain or better thinking, he will become champion, but he didn't. Csak összefoglalási jellegűen tolmácsolva, tehát értelemszerűen köszöni, magyarul üdvözölte a hallgatóságot, és jelezte, hogy ennél többre ne számítsunk. Hányszor hallottuk már egy játékosról, hogy elképesztő tehetség, de hogyha több agya lenne, akkor sokkal többre vinné. And this is the sentence that I'm hearing a lot of times, and I'm sure that you in your career you have some kids that were really great, especially in the practice, but when the game starts, they start to have some problems, and they didn't manage to did their best. Hányszor tapasztaltuk már, hogy egy srác elképesztően jól teljesít, főleg edzésmunka során, viszont miért elkezdődik a mérkőzés, egyáltalán nem tud a legjobbjával előrukkolni. Today I will speak about that pressure thing and how to deal with it, because I'm now a sports psychologist, but once upon a time I was working with a lot of sports psychologists, and what I didn't like about them, because they were speaking, and at the end, when I came to practice, I was thinking speaking was nice, but what should I do? Úgyhogy a nyomáskezelésről fogunk most beszélni, már csak azért is, mert jelenleg sportpszichológusként működök. Volt egy időszak viszont az életemben, amikor rengeteg sportpszichológus mozgott körülöttem, és állandóan csak dumáltak, beszéltek, mindezek a szavak szépek voltak és jók, viszont amikor az effektív munkára került a sor, akkor arra jöttem rá, hogy ez a sok beszéd annyira nem segített. So I will share with you some techniques that you can use from tomorrow with your team and help them to pass those pressure points. Néhány technikát szeretnék ezért átadni, hogy ezeket a pillanatokat hogyan lehet áthidalni, kezdhetitek akár holnaptól. So first I would like to introduce myself. My name is Andrija, and when I was a kid I was dreaming to become an NBA player in the United States. Tehát először is hadd mutatkozzak be, Andrijának hívnak, és kisrácként még arról álmodoztam, hogy majd NBA kosaras lesz belőlem. I had one short career in judo that lasts for 2 years, but as I was really big, I was always fighting with the guys that are 4 years older than me and losing my matches in 10 to 15 seconds. Volt egy rövidre szabott 2 éves cselgáncs pályafutásom is, mivel viszont nagy darab voltam, ezért állandóan 4 évvel idősebb gyerekekkel tettek össze, ami azzal következménye járt, hogy 10-15 másodperc alatt véget is ért az összecsapás. And then professor in the school noticed me that I'm high, and he asked me if I want to start volleyball. I didn't know nothing about volleyball, and I started. I was working a lot, and I was a little bit lucky because in those years our national team was starting to become a great team, and my first competition I was captain of the junior team on World Championship, and then I entered in the first team when I was 18 years old. Utána pedig voltam annyira szerencsés, hogy a tanár felfigyelt rám az iskolában, mivel hogy magas növésű voltam, és megkérdezte, hogy akarnék röplabdázni, egy olyan sportról volt szó, amiről lövésem sem volt. Viszont voltam annyira szerencsés, hogy pont akkor a szerb válogatott pályája szépen ívelt felfelé, úgyhogy utánpótlás válogatott csapatkapitány lettem a világbajnokságon, és 18 évesen be tudtam mutatkozni a nagy válogatottban is. I played with the national team 15 years, and until last year I was the one who has most matches in the national team. Now there was one guy, Podrascha, and he has 8 matches more than me, so now I'm second on the list. 15 éven át erősítettem a válogatottat, és tavalyig én voltam a legtöbb szerb válogatottsággal rendelkező játékos, utána pedig jött még egy játékos, aki mindenképpen ragaszkodott, hogy 8-szal többször szerepeljen a nemzeti színekben. I wanted to ask you, is there somebody that don't understand English from you?
Van valaki, aki különben nem érti az angolt, tehát aki igényt tart a tolmácsolásra? Okay. Okay. So, I played in Italy for a long time. I played 19 years as a professional. Then, when I was 35, I decided I returned to my hometown, played there 1 year, and I decided to finish my career. Olaszországba kerültem, 19 éven át profiskodtam, végül pedig a szülővárosomban visszamentem 35 évesen, és 1 évre rá abba is hagytam az aktív sportolást. And from that time I started to study psychology, and from 2014 I started to work with clients, and I was working with some teams, not especially in the volleyball, because I would like to become president of volleyball federation, so they are afraid of me there in Serbia. Utána pedig pszichológiát kezdtem el tanulni, majd pedig 2014-től különböző csapatokkal foglalkoztam, nem feltétlenül csak a röplabda terén, már csak azért is, mert van egy olyan becsvágyam, hogy én legyek a Szerb Röplabda Szövetség elnök, ezért tartanak tőlem odahaza. And last year I was in the team with our water polo national team, and we managed to win the gold in Paris 2024. But this year we lost against Hungary in semi-finals and World Championship by 1 goal, and at the end we were 4th. Utána pedig a vízilabda válogatotthoz is társultam, és a Párizsi olimpián tavaly össze is sikerült hozni egy aranyérmet. Most viszont a világbajnokság elődöntőjében a magyaroktól egy 1 gólos vereséget szenvedtünk, úgyhogy végül a 4. hellyel kellett megelégednünk. So I see my mission to convince people from sport to use sport psychology, because it can help you when you are not playing good, but it can help you when you are good to become even better. Az a feladatom, hogy meggyőzzem az embereket, hogy folyamodjanak a sportpszichológiához, hogyha nem mennek jól a dolgok, hogyha nem mennek olajozottan, akkor segít, hogyha pedig jól mennek, akkor pedig még jobbá tudunk válni. So in order to succeed, what is important when you are looking from the sport? You have to have some technical knowledge, right? Some tactical knowledge, and you have to be physically good prepared. Hát mi kell a sikerhez a sport terén? Kell egy technikai tudás, taktikai ismeretek, és fizikálisan is felkészültnek kell lenni. And those are the things that we are doing in the gym in everyday training session. But as a table, it has to have 4 legs, not only 3 legs, because table with 4 legs, they are much more stable. És az edzőteremben is gyakorlatilag ezekkel foglalkozunk, viszont egy asztalhoz hasonlatosan jobb, hogyha nem 3 lábra támaszkodik, mert akkor eldől, hanem legyen egy 4. lába is. And that 4th leg is mental preparation, which is really important, and just for itself, it cannot win you the game, just mental preparation, but together with these 3 things, it will make the difference if you will win or you will lose. És ez a 4. lenne a mentális, a fejbeli felkészülés, amely önmagában nem nyer meg mérkőzéseket, viszont a többiekkel kiegészítve egy döntő faktor lehet, hogy nyerünk-e vagy veszítünk. And I want to ask you now, we have our brain, right? And what is the brain primal directive, primal thing that he is organ for? This is the question. A kérdés az, hogy mire való elsődlegesen az agyunk, tehát mi az elsődleges funkciója a szürke állományunknak. What do you think, you in the green that is sleeping? What is the brain primal function? Mi az elsődleges funkciója az agynak? To think. Okay, what else? Ezen túlmenően, a gondolkodáson túlmenően, mire való még? Surviving, yes. The main function of the brain is to survive. Így van, az agy fő funkciója a túlélés. But brain is making thoughts all the day, 24/7. Even when we are sleeping, we have some thoughts. Brain is working, right? Viszont állandóan gondolatokkal bombáz minket az agyunk, napi 24 órán keresztül, még álmunkban sem hagy nyugtat. And it is making our thoughts in our head. But the thing is that not all thoughts are true. Gondolatokat ébreszt, viszont nem mindegyik gondolat igaz. I would like you to do one experiment now. I would like you to put your right arm in front of you. Csináljunk egy kis kísérletet, a jobb kezeteket tegyétek magatok elé. And to say to yourself 3 times, I cannot move my arm, I cannot move my arm. És 3-szor mondjátok magatoknak, hogy nem bírom megmozdítani a kezemet. 1, 2, 3.
And now try to move your arm. És most próbáltok megmozdítani. Did you manage to do it? Sikerült? But your brain was saying you cannot move your arm. Pedig az agy ugye azt magyarázta, hogy nem fog menni. What is the problem there? Because sometimes when the situation in the game is very important, then we tend to believe our thoughts in our brain. Mi ezzel a gond? Az a gond, hogyha a mérkőzés döntő pillanatára kerül sor, néha hajlamosak vagyunk elhinni azt, amit az agyunk sugall nekünk. And we take them as true ones, even maybe they are completely false. Igaznak fogadjuk el ezeket, bár teljességgel hamisak. Because today we will speak about the pressure. A nyomásról beszélünk a mai nap során. But pressure in sport or pressure in work or whatever isn't something that is pressing you like this, you know? It isn't a physical thing. A nyomás, akár az életben, akár a sportban nem így a fizikális értelmében nehezedik le ránk. In a lot of cases it depends what we are thinking, so our thoughts are making our pressure. Ez sokkal inkább arról van szó, hogy mit gondolunk. Tehát sokkal inkább a gondolatok jelentik a nyomást ránk. As we are the source of the pressure, we are the ones who can change it. And I will show you how some of the exercises or how you can change those thoughts and how you can change the pressure you're feeling. Ebből következik, hogy ha a nyomás az belőlünk származik, tőlünk ered, akkor mi is tudjuk ezt megoldani, és pár technikával szeretném megvilágítani, hogy mit is tudunk ezzel elkezdeni. These techniques can be used in sport, in life, in work, in whatever, because they are general techniques that are working. Általános technikákról van szó, tehát a sport, az élet, a munka területén egyaránt bevethetők. And when we are talking about pressure, one of the main things that are making us feeling those pressures are expectations. Leginkább az elvárások miatt érezzük a nyomást. Because we have our expectations. Megvannak a saját elvárásaink. We have expectations from the team. For example, you are a good player and the team is expecting you to play a really good game. A csapat részéről is vannak elvárások, lehet, hogy jó játékosok vagyunk, és ezért a többiek azt várják, hogy mi hozzuk majd a meccset. We have expectations for other players from coach. A más játékosok, illetve az edző részéről is támasztódnak elvárások. We have expectations from the president, because president thinks we should be first this year in the league, for example. Nem is beszélve az elnökről, aki nyilvánvalóan úgy gondolja, hogy nekünk kéne megnyernünk a bajnokságot. But what is happening when we have expectation that is, for example, here? What is happening if I manage to make my expectation? Mi történik, hogyha magasak az elvárások, és mondjuk én a saját elvárásomnak megfelelek? I feel happy, right? Én magamtól boldog vagyok, ugye? If I'm under that expectations, I feel sad because I didn't make it. Hogyha a saját elvárásomnak se felelek meg, akkor értelemszerűen ezt kudarcként élem meg, és szomorú vagyok. If I bypass the expectation, then I feel really happy. Hogyha túlhaladok, meghaladom az elvárásomat, akkor ténylegesen még boldogabb vagyok. But then for the next time that expectations rise, and next game I am playing expectations that is more higher, and for me it's even more difficult to. Ez azt jelenti, hogy az elvárások szintje is növekedni fog, és a legközelebb még nehezebb lesz megugrani ezt a mércét. This is important above all when you are coach for the young team, because young players they feel you as the coach in their mind is more than the parent, especially if they are in puberty time. Hogyha a fiatalokkal dolgozunk, főleg, hogy a pubertás korjakkal, akkor számukra az edző még egy szülőnél is talán többet jelent, többet számít. And if the coach put really high expectations that team cannot do, then they are not feeling good during the season. And there are some works, university works that are saying that especially girls are starting to forfeit from the volleyball or from sport. És hogyha túl nagy elvárásokat támaszt az edző irányukba, akkor egyszerűen nem fognak az idény során megfelelően teljesíteni, és főleg lányok esetében igaz ez, hogy akkor inkább abban So we say that expectations are enemy of our experience. Azt is mondhatjuk, hogy az elvárások a tapasztalatunk ellenségei. And in theory you should remove expectations, because expectations are not serving for nothing. És only for the president, but for the players they are not good. Elméletben semmire nem jók az elvárások, el kéne őket távolítani, a játékosoknak nem segít, legfeljebb az elnöknek. Because the things that you should insist as coaches is to make the player become better than they were before, and that's and then to push hard and to work hard. That are only two expectations that you should have as a coach. Edzőként csupán két elvárásunk kellene, hogy legyen.
Nyomjuk, toljuk keményen, és tegyük a játékost még jobbá, mint amilyen volt. So, the problem, and we in psychology, we are speaking about changing the state. Because now when I'm speaking to you, I'm in some kind of a state. When you are playing a game, and it's important point, you are in some kind of a state. Az állapot megváltoztatásáról szól az egész. Most, hogy ezt az előadást tartom, én egy bizonyos állapotba kerültem, ugyanúgy egy bizonyos állapotba kerülünk, amikor mérkőzés helyzetben vagyunk. And how we can change the state? We can see something. For example, if I would put the lion out now from the door, everybody will change the state, right? From this listening state, you will change the state, right? Hogyan tudjuk ezt megváltoztatni? Úgy, hogy például észreveszünk valamit. Hogyha például most lekapcsolnám a fényt, akkor megváltozna mindenkinek az állapota. Or in a game when some player get injured, then everybody change state and start, how do you feel? And the game can switch to some other direction, right? Vagy egy mérkőzés során, hogy egy játékos sérülést szenved, akkor is megváltozik a csapat hozzáállása, állapota, és gyakorlatilag egy új mérkőzés veszi kezdetét, ami az állapotot illeti. You can change state if you hear something. For example, now when I yell, then you change state. You say, what the fuck is this? Vagy hallás után is megváltoztatható az állapot, hogyha például hirtelen valaki felemeli a hangját és durván szól a mikrofonba. But the problem is these two, that we are not controlling them. We don't know if the coach will start to yell, or the player will start to injure, or the lion will come from that door. We are not in the control. Ezekkel viszont az a gond, hogy ezeket nem mi irányítjuk, hogy most nem mi kapcsoljuk le a fényt, nem mi okozzuk a sérülést, és nem mi vagyunk az edzők, akik belenyúlnának. And we want to think about the things that we can control, because then we can change our states as we want. És azokat a tényezőket akarjuk nézni inkább, amelyekre mi magunk kihatással, ráhatással bírunk. So we can control what we are saying to ourselves. Azt tudjuk irányítani, hogy mit mondunk, mit sugallunk magunknak. We call it in psychology inner talk. Ez az úgynevezett belső beszélgetés. And there are like 9 types of inner talk. There are the good one, the bad one. For me, the best one is when you have very important moment and you start to think, for example, tomorrow what I will eat, or what did I have in school for a task, and you are in the most important point of the game. 9 féle különböző belső beszélgetés van jó, van rossz. Számomra például az nagyon érdekes, hogy egy nagyon fontos pillanathoz érkezek, akkor valami jóra próbálok gondolni, például arra, hogy következő nap mit fogok enni. But the thing is that we can guide ourselves and we can be our coaches, because that inner coach is very important identity to have, not only the coach outside, because coach outside is with you 2 hours per day and your inner coach is with you 24/7. Fontos, hogy tudjuk irányítani magunkat, lehetünk a saját magunk belső edzői. És ez nagyon fontos az identitás szempontjából. A külső, tehát a csapatedző az napi maximum 2 órán át van keresztül, a belső edzőnk viszont állandóan jelen van. Because what would you prefer to listen? Somebody that is saying you have no clue what you are doing, you will lose, you are playing the shitty like the last time? Mit szeretnénk inkább hallani saját magunktól? Azt, hogy veszíteni fogunk, kudarcot vallunk, szarul játszunk, és ugyanúgy rosszul fog sülni az egész, mint ahogy eddig is? Or you prefer the one who is saying concentrate, focus, you can do it, let's go, come on, who is more positive and more pushing like the boys? Vagy mi lenne egy olyan pozitívabb hangvétellel, hogy azt mondanánk, hogy koncentrálj, fókuszálj, szedd össze magad, menni fog. I suppose that you are preferring the good one, right? Feltételezem, hogy az utóbbit preferáljátok. The other thing that we can control what we are thinking about, because if you are in the game, you are thinking about last time I lost in the same situation, the result was 23-23 and I lost that set. For example, if you are talking about röplabdázó. Irányítani tudjuk a gondolatainkat. Hogyha arra gondolunk, hogy az előző mérkőzésen is ugyanúgy 23-23 volt a döntőszett és elvesztettük, hogyha mondjuk a röplabdáról van szó. Or you are saying to yourself, stop now, focus, you can do it. This is the time that we will change the situation, and you are saying it in your head, then the result will be much better. Vagy pedig azt mondjuk, hogy most megállunk, koncentrálunk, összeadjuk magunkat, és eljött a mi időnk, sokkal jobb lesz az eredmény. Akkor talán az eredmény is ténylegesen pozitívabb lesz. So the point here is that you can choose your thoughts, and you can choose who are you listening to, the positive one or the negative one, and listen to the positive one always. Tehát megváltoztathatjuk a gondolatainkat, és eldönthetjük, hogy melyik hangra hallgatunk inkább, a pozitívra vagy a negatívra, és értelemszerűen a pozitívra kell koncentrálni.
What is interesting there that the easiest way to change state is to change your physical position. And what I would like you now to do is to stand up. Hogyha a testhelyzetünket megváltoztatjuk, akkor gyakorlatilag könnyebben meg tudjuk változtatni a gondolatainkat is. Ezért most álljunk fel. And put your arms like this, or like this. Így helyezzük el a karunkat. Put your chin up. Felemeljük a fejünket, állat Breathe. fel. Lélegzünk. Try to feel sad in this position. És ilyen testhelyzetben próbáljátok most szomorúnak elképzelni magatokat. Can you feel sad in this position? Legyetek Because you szomorúak. feel that everybody is president, at least of the state, not only of the federation. És hogy mindenki legalább egy államfő, nem csak a szövetségének a On the vezetője. other hand, now I want you to put your shoulders like this. Most pedig Lean your head like this. húzzátok össze magatokat, vállat fel, fejet le, And in this position, try to feel really, really happy. és most próbáljatok boldogságot érezni. It's not easy, right? Nem olyan könnyű feladat, ugye? Okay, sit down. Rendben, leülhettek. Because the easiest way to change state is to find some position that suits you, and then in the bad moments, you put your body position in the good state, because what science told us that after 30 seconds of the position, other kind of chemicals start to go in our brain. Találjuk meg a nekünk kedvező testhelyzetet, és vegyük ezt fel az ilyen kritikus pillanatokban, és meglátjuk, tudomány is azt bizonyítja, hogy 30 másodpercnyi ilyen testtartás követően egyszerűen másfajta vegyi anyagok kezdenek el keringeni bennünk. Because we are doing these things unconsciously, and you can recognize which team is winning, which team is losing, even if you are not seeing the result. És ennek alapján, már testtartás alapján is meg fogjuk tudni állapítani, hogy melyik csapat fog nyerni, melyik fog veszíteni, mi akkor is, hogyha nem tudjuk, hogy konkrétan mennyi az eredmény. Just by body talk. Egyszerűen csak a testbeszéd segítségével. Another thing what is good, because when the opponent who is winning sees you that you are like this and you are with the chin up, then the opponent starts to have fear from you, because he's saying, what is going on? I'm killing this team and they are still holding on. A másik következménye ennek pedig, hogy az ellenfélre is kiad. Hogyha látja az ellenfél, hogy hiába vezet, az ellenfél, mi még mindig délcegen állunk, akkor belekerül a félsz az ellenfélbe. It's especially useful in sport one-on-one, when you teach the client, when she or he is losing, to do something differently. For example, in tennis, when you lose point, you start to yell, yeah, because then opponent says what is going on, and you confuse him, and that is the point. Egyéni, egy az egy elleni sportágakban szoktunk ilyenet mondani, hogy ha valami nem jól sikerül, hogyha vesztésre állunk, akkor változtassunk valamit. Mint a teniszben elveszítünk egy pontot, és ennek ellenére egy yeah-t kiáltunk, akkor az ellenfelet összezavarjuk, mert nem tudja, hogy most konkrétan mi is történik. Because what you did in that matter, you change what they see, and then you are changing their state. Tehát ezáltal gyakorlatilag mi megváltoztatjuk az ellenfél állapotát. So other exercise that I'm using a lot, and which is very easy to do, and I would like you to do demonstration now. Egy másik feladat, amit nagyon sokszor alkalmazok, és amit most be is szeretnénk mutatni. If you imagine some of your opponents in your head, it can be opponents in job, opponents in court, and if you in your head imagine them, or her or he, and you imagine yourself, you will notice that there are different sizes from yourself. How you are imagining it, not in reality. Hogyha most elképzelünk bármilyen ellenfelet sportban, munkában, életben, bíróságon, akárhol, elképzeljük őket, és egy méretet asszociálunk hozzá, illetve saját magunkhoz is, rájövünk arra, hogy a méretük eltér a valós életben megtaláltól. And when you inhale, you imagine that you're like a balloon and you start to grow. And you put yourself in the position that you are 3 meters high. Let's do it. És amikor belélegzünk, akkor egyszerűen, mint egy lufi, elkezdünk növekedni, és sokkal nagyobbra növünk, mint ők, és 3 méteresre felnőtt. Csináljuk ezt meg. Úgyhogy most csukjuk be a szemünket. Breathe in, belélegzünk, through your nose, and breathe out. Orron keresztül, és kilélegzünk szájon át. And imagine in your head some of your biggest opponents. Képzeljétek el az egyik legnagyobb ellenfeleteket. Which size it is that person? Mekkora méretű.
And then when you inhale, imagine that you are growing. És amikor belélegzünk, képzeljük azt, hogy most növekedünk. And become 3 meter high. És 3 méteresre megnövünk. And then inhale again and become 10 meters high. Utána a következő belélegzésnél pedig már 10 méteresre megugrunk. And when you watch that opponent, would you win against him or will you lose when you are 10 meter high? És hogyha most rátekintünk az ellenfelünkre, most, hogy 10 méteresek lettünk, vagy nyerünk ellene, vagy veszítünk. Or maybe you can become 50 meters high. It's a tall building. Vagy akár 50 méteresek is lehetünk, mint egy kisebb felhőkarcoló. From that position, will you win again against them or no? Ilyen pozícióból vajon nyerünk ellenük, vagy mégsem? Or when you exhale, you can become smaller, like és amikor kilélegzünk, akkor újra return at 10 meters, kisebbedünk. 10 méteresek leszünk. At 3 meters, majd 3. Then normal size. Utána a normális méretű. Then become like a dwarf in the garden, like 50 centimeters. Végül pedig egy fél méteres kiskerti törpévé alakulunk át. Then become like a frog. Majd pedig egy kis béka, egy leveli béka. And watch the opponent from that position. És onnan is rátekintünk az ellenfélre, hogy vajon így le tudnánk győzni. Because the feeling change, the opponent is the same. Csak az érzés, az érzetünk változott meg, az ellenfél változatlan maradt. But what I want you to do is find your good size for any opponent. A lényeg az, hogy találjátok meg a megfelelő méreteteket minden ellenfél tekintetében. Or for example, when you want to negotiate for the raise in your job with the president. Vagy hogyha éppen a klubelnökkel szeretnétek megbeszélni a fizetésemeléseteket. Make yourself big, you know, when you enter the president and you speak, I want to raise, no, I'm not satisfied with the money. Akkor megint nagyját tesszük magunkat, és megmondjuk neki, hogy főnök, fizemelést kérünk, nem vagyunk elégedett a pénzzel. Can you make me a raise? I'm not satisfied vagy with the hogy money. bocsánat, adnál egy picivel többet, mert ez így nem annyira elég. Because just with what we are thinking in our head, our state is changing. Csak azáltal, amit elképzelünk, elgondolunk fejében, az állapotunk már megváltozik. And the point is to find the best state for the thing that you are doing. És az a lényeg, hogy a legjobb állapotot találjuk meg arra, amit éppen csinálunk. For example, if you are standing on the service 23-24 for the opponent, tehát ott állunk, és mi adogatunk 23-24 az ellenfélnek, szetlabdája van. You can think in yourself, okay, I will do it. I know how to do it. Akkor arra gondolok, hogy jó van, meg tudom csinálni, meg is fogom csinálni, lélegzés. Become bigger. Nagyobb leszek. And then you launch the ball and you hit. Feldobjuk a labdát és belecsapunk. Or you can say, oh, what's the result? If I make an error, the coach will kill me. And there is a president watching also. And there is a manager. I want, Vagy arra gondolunk, hogy úristen, mennyi az eredmény, szetlabdában van az ellenfélnek, ezt elrontom, kinyír az edző, itt van az elnök, itt van a menedzser, mindenki lát végem. And there is much more chance that you will win with the point and serve good if you are in the first state instead of being in second. Sokkal valószínűbb, hogy sikeresek leszünk, hogyha az előbbi állapotban vagyunk, mint sem az utóbbiban. So, in sport we are talking a lot about the flow. This is the thing that one Hungarian guy invented it. He's not invented it, he just described it in the science way, let's call it like that. A sportban nagyon sokat beszélünk a flow érzésről, amivel egy magyar ember állt elő, amit ő talált meg, és ezt a tudományban gyakran emlegetjük. It's called flow or zone or however you can call it, and the thing is that when you are doing something, you are fully immersed in that activity. Flow-nak vagy zónnak nevezhetjük, tehát az a lényeg, hogyha valamit végzünk, akkor teljes mértékben abban benne vagyunk. Your attention is only in the thing that what you are doing. Csak arra koncentrálunk, amit éppen csinálunk, amit végzünk. You are enjoying it and the time is passing very fast. You are not remembering what happened. Élvezzük, és iszonyú gyorsan telik az idő, nem is emlékszünk, hogy mi történik. And all the senses are on, you have attractive goal, what you want to achieve. Minden érzékszerv éles, és igencsak vonzó az a cél, amit el akarunk érni. And this is not only in sport. You can make it when you are making pancakes, for example, great pancakes, that you are immersed in the activity
completely. Értelemszerűen a flow nem csak a sportra vonatkoztatható, akár a palacsinta sütésre is, hogy egy flow érzésben vagyunk, miközben a palacsintát készítjük. And I'm sure that you had that experience maybe in sport, maybe in some other activity. Biztos megéltetek már ilyesmit, akár a sportban, akár más téren. And on this flow, all the computer games and the big problems of obesity and that the kids are now watching in the tablets and computers, or even older guys that are watching in computers, as you can see. És a flow érzés benne van a számítógépes játékokban is, és összefügg mindezekkel az obezitással, gyerekkori elektronikus eszközök használatával. Láthatjuk, hogy itt is vannak, akik ott a számítógép előtt ülnek. Because computer games, they are following the flow principles. And what are the flow principles? A számítógépes játékok gyakorlatilag a flow elveit követik. Melyek ezek? We have on one hand we have challenge, how hard is it? And on the other hand we have skill or how we are good at in that activity. Gyakorlatilag a függőleges oszlop lenne a kihívásérzet, a vízszintes pedig a készségek, a képességek. For example, in computer game you have first level, it's easy to pass and you say bravo when you pass it. Az első szint a számítógépes játék során egyszerű, úgyhogy azt mondjuk, hogy oké, ügyesek vagyunk, ezt megcsináltuk. Then second level it's harder and you put more time. At the end of a second level you get extra life. És a második szint már nehezebbnek bizonyul, viszont annak a végén kapunk például egy plusz életet. Then on the third level, it's really hard to pass it, and then they say you will get extra bonus if you pass that level and you are playing until you pass it and you are becoming better. Harmadik szint pedig még nehezebb, de azt ígérik be nekünk, hogy kapunk egy extra bónuszt, hogy ez sikerül, úgyhogy addig játszunk, amíg annyira fel nem javulunk, hogy megcsináljuk. And there goes 4th, 5th, 10th, 11th, 20th, and after 3 hours you are aware I was playing this game for 3 hours, this shitty game, and I am on the 72nd level. És utána 4, 5, 10, 20 szintet követően rájövünk arra, hogy már 3 órája játszom ezzel a szaros kis játékkal, és még mindig mondjuk a 2-es szinten tartok. I once caught myself that I'm paying $2 to obtain some bigger hook to fish some fishes on the bigger depth in some stupid game on the phone. Hirtelen azon kaptam magamat, hogy $2 fizettem annak érdekében, hogy a virtuális játékban egy ilyen nagyobb horogra, kampura tegyek szert, az egy pecáns játékban jobb eredményt tudjak elérni. And then I say to myself, stupid fool, you felt in the trap of the flow, you know. És akkor azt mondtam magamnak, hogy milyen hülye vagyok, és egyszerűen beleestem ebbe a flow csapdába. So, if you are a volleyball coach, you have to be very precise when you, for example, give some exercise to your team, because if the exercise is really hard and they cannot do it, they enter in anxiety. They will say after some time you cannot do it, and they will feel bad. Úgyhogy röplabda edzőként jól gondoljuk meg, hogy milyen feladattal állunk elő a csapatunk számára, hogyha ez túl nehéznek bizonyul, akkor ez egyszerűen szorongást vált ki és kudarcélményt vált ki a csapatból. On the other hand, if you give exercise that is very easy, then half of the team they will do it without thinking, you know, and you didn't make what you wanted to do. Ha viszont túl könnyűnek bizonyul, akkor a fél csapat játszva ezt megcsinálja, és inkább unatkozik, és nem is emlékszik rá, úgyhogy nem értük el akkor sem a célunkat. That's why the feedback in every activity from the coach is very important, because the feedback is something that is correcting the person who is doing the activity. Úgyhogy nagyon fontos a visszacsatolás az edző részéről, hiszen ez tudja igazán korrigálni, javítani azt, aki a feladatot elvégezte. Because when you are in that state, you don't care about the mistakes or no. You are just playing and just going in order to win the game. And for example, if you were watching the finals, Italy against who was playing Turkey, right? The game was on the really high level and they were in the flow, both teams. Hiszen, hogyha játszunk, akkor nem a hibáinkkal foglalkozunk, hanem egyszerűen csak arra törekszünk, hogy a mérkőzést behúzzuk. Hogyha valaki követte az olasz-török döntőt, akkor látta, hogy igencsak magas színvonalat hozott, és mindkét csapat ebben a flow állapotban volt. But because you can notice the person who is in flow. Now when we go to lunch afterwards, look around you and find the person who is in flow with food, you know. Even eating, you can enter in the flow while you are eating also.
Hogy fel lehet ismerni azt, aki flow állapotban van, majd ebédszünetnél nézzük meg, hogy akár az ételt, az étkezést illetően ki az, aki a flow állapotban van. The problem with the flow, when you want to do it purposely, you cannot do it. You have to let it go, and then the flow will come. A gond az a flow-val, hogy ezt szándékosan nem tudjuk kierőszakolni, elérni. Egyszerűen csak elengedjük, és akkor fog jönni. Or when you say, oh, I'm in the flow, then you are out. Vagy hogy amikor azt mondjuk, hogy ha tudatosítani próbáljuk, hogy flowban vagyunk, akkor pont kikerültünk belőle. The easiest way to enter in the flow is to have some kind of rituals. For example, you're warming up always in the same way. You have some rituals while you are playing, because those rituals can help you enter in the flow faster. Jó, hogyha van az embernek valamiféle szertartása, bemelegítést például ugyanúgy, vagy valami dolog, amit a játék során megcsinálunk, ezek segítségével könnyebben kerülhetünk flow állapotba. Because in flow there is no pressure. There is no thinking about the rest. There is only focus on the activity that you want to do. Hiszen flow állapotban nincs nyomás, nincs gondolkodás, hiszen csak összpontosítás van azon, amit el akarunk végezni. It can be spike, it can be reserving serve, it can be negotiating with the president, it can be whatever. Bármely röplabda mozdulatról van szó, vagy akár az elnökkel való bértárgyalás lehet, vagy a szponzorral való beszélgetés során. Who is sponsor here? Nobody, huh? Nincs itt szponzor közöttünk, ugye? Okay. So, but even the mayor, you should enter in the flow when you are making speeches, you know. De a polgármesternek is jót tesz, hogyha flow állapotba kerül, például akkor, amikor beszédeket tart. So we as a coaches, we are practicing and training our team to enter in the flow. There is individual flow and there is a team flow, and you can notice it. I'm sure that your team sometimes were in flow, but for a short period of time. Edzőként irányítjuk és kiváltani próbáljuk ezt a flow állapotot, legyen ez egyéni vagy csapatszinten. Ezeket el lehet érni, és észre is lehet venni, hogyha a csapat bár rövid időszakra, de flow állapotba kerül. And I'm sure that next lecturer will enter in the flow when he or she starts to lecture here. Úgyhogy minden bizonnyal a következő előadó is majd flow állapotba kerül, amikor az előadását tartja. So, in order to enter in the flow, you have to be in here and now, and there are a lot of techniques from mindfulness that are helping you with it. But a flow állapotba kerülésért jó, hogyha az itt és mostra koncentrálunk, hogy ebbe kerülünk. But the easiest way is to be focused on your breathing, and I would like to do one exercise with you. It's about deep breathing. A legegyszerűbb, hogyha a légzésünkre koncentrálunk, és ezzel kapcsolatban egy feladatot szeretnék elvégeztetni veletek. I will invite you to put one hand on your chest and one hand on your belly. Egy kezeteket tegyétek a mellkasatokra, másikat pedig a hasatokra. And close your eyes. Csukjátok be a szemeteket. And just inhale through your nose and exhale through your mouth. Orron keresztül deeply. lélegzünk be, szájon keresztül ki. És and notice which hand is moving while you are. És figyeljétek azt, hogy légzés során melyik kéz mozog többet. Breathe really deep, like. Igazán mély belélegzés és kilélegzés. One more time and notice which hand is moving. És figyeljetek, hogy melyik kéz mozog többet. Who has the hand on the chest that is moving? Kinek a mellkason lévő keze mozog jobban? Who has the stomach hand that is moving? És kinek a pocis keze mozog inkább? Normally we tend to think that we are deep breathing from the belly, but when you are looking the person next to you, you will notice that a lot of us we are breathing just from the upper part. Sokan úgy gondoljuk, hogy a hasunkon keresztül lélegzünk, viszont hogy a mellettünk levőt nézzük, akkor látjuk, hogy inkább a mellkasa mozog. Belly breathing is much better, and if you are watching babies how they are breathing from their belly. A légzés sokkal jobb, hogyha megnézzük, hogy a babák hogyan lélegzenek, akkor ők ezt produkálják. We have two kind of nervous system, sympathicus that we are controlling. Van kétfajta idegrendszerünk, van a szimpatikus, amelyet irányítunk. And parasympathicus that is controlling our organs like the heart or the liver or the kidneys. A paraszimpatikus pedig, amely a vesét, májat, szívet irányítja. Sexual functions, because illetve szexuális funkcióinkat hasonlóképpen. You cannot do parasympathetic, you cannot control your kidneys. A paraszimpatikusra nincs kihatásunk, tehát nem tudjuk a vesénket irányítani. Az when you are breathing through your belly, then the end nerves of that parasympathicus are there, and you are tingling those nerves,
and you are turning on your parasympathetic system. A hasi légzéssel viszont a paraszimpatikus rendszerünket gyakorlatilag bekapcsoljuk. And then your state is going a little bit down. És állapotunk egy kicsit lefelé tendál. If you add counting, as we will do, so when you inhale, I will count to 4. Hogyha ez még a számolást is hozzáadjuk, tehát belégzésnél 4-ig számolunk. Then 2, you just hold your breath, you're doing nothing, and then 5, you exhale through your mouth. Tehát 2-re tartjuk, és 5-nél pedig kilélegzünk a szájunkon át. We will start in few seconds. I will count in Hungary, so you don't have to translate, okay? Magyarul fog számolni, úgyhogy a tolmács addig is hallgat. Okay, so close your eyes and put your hands. Inhaling through your nose. Egyik kéz mellkas a másik kézre, orron át lélegzünk be, és szájon át ki. So, inhale, belégzés. 2, 3, 4, hold, Tartjuk. 2, exhale, Kilégzés. 2, 3, 4, I don't know, 5, 5. Now do for yourself, count. Csináljatok magatok. Like inhale, Belégzés. 2, 3, 4, 4, hold, tart. 2, 2, exhale, kilégzés. 2, 2, 3. One more time for yourself. Még egyszer saját magunknak. And when you finish the cycle, how does that make you feel? És hogyha a ciklus véget ért, hogyan érzitek magatokat? Are you under pressure or no? Érezzük a nyomást, vagy nem? Those green ones, you're from the football, right? Akik zöldben vannak, ők a labdarúgók, ugye? Normally football players, they don't like this exercise. A labdarúgók általában nem csípik ezt a fajta But I'm feladatot. sure that you will be first one who likes them. Viszont ti lesznek majd az elsők, akiknek ez jó jön. Okay. So before we pass to the questions, I have one story to tell you. Még egy történet, mielőtt a kérdezfelekre rátérnénk. Once upon a time, there was one king, and he was great conqueror. Egyszer volt, hol nem volt egyszer egy király, aki hatalmas hódító hírében állt. And all the times he was making wars here and there. Állandóan mindenfelé háborúzott. And one time he went to one small village. Egyszer egy kis faluba került. And they were eating, and he wanted to be entertained. Éppen ettek, és ő szórakoztatásra vágyott. So there was one local magician there, and they sent to him the magician, they wake him up. Azt mondták, hogy van ott egy helyi bűvész vagy varázsló, akit felébresztettek, riasztották. There is a king, you have to entertain him. Felébresztették, és megmondták neki, hogy itt van a király, szórakozásra vágyik, gyere. And magician came, and first he took the rabbit out of the hat. A bűvész jött, és először a nyulat kivarázsolta a cilinderből. And king says, "Oh, this is magic." A király pedig azt mondta, hogy azt a And there was varázslat. one his guy from the court, he said, "This is not magic, this is exercise." Egy udvaronc viszont azt mondta, hogy ez nem varázslat, ez csak egy gyakorlat. King was watching him. És a király kérdezte, micsoda? And next time he made flower bloom, the magician. Utána pedig egy csokor virágot is kivirágoztatott And the king said, "Oh, this is magic." És a király megint le volt nyűgözve, és varázslatnak The titulálta. guy from the court, "This is not magic, this is exercise." Az udvaronc pedig viszont azt mondta, hogy ez megint csak egy gyakorlat. But the king was drunk, and he said, "Oh, please remove this guy, put him in the stable. I cannot listen to him." A király viszont már valamelyest ittas volt, úgyhogy inkább az istálóba küldette az udvaroncot, mert már nem bírta a Let me szavát. join the show. Hadd élvezze az előadást. But afterwards, the party finished, and in the morning, king got news that in one region they started rebellion, and he, in the morning, first thing he did with all the court, he went there. Miután véget ért a buli, véget ért a mulatság, kora reggel kapta a király a hírt, hogy egy másik vidéken kitört egy lázadás, úgyhogy az egész udvarával arra ment. And they forgot that guy in the stable, no? Az udvaroncot viszont az istálóban felejtették. And the guy in the stable was alone, and there was only one small cow there, just born. És az udvaronc mellett csak egy újszülött kis tinó volt. And he didn't have nothing to do. Mivel nem volt az udvaroncnak semmi tennivalója. So he took that little cow, put it on the neck. A kis bocit a nyakába vette. And started to do, this thing with the little cow. És elkezdett téthajlításokat végezni a bocival a nyakában. And the days were passing, and he were doing it exercise every day, half the day. És telt múlt az idő, mivel nem volt más dolga, a nap
felében csak ezt a gyakorlatot végezte. And after 6 months, the king returned to that village. És fél év múlva a király visszatért ugyanabba a faluba. And then he remembered, but here is that guy from the court. What happened to the guy, you know? És akkor eszébe jutott, hogy ha az udvaroncú itt maradt, mi is történt vele. And they took him out from the stable, and because he was doing a lot of exercise, he was like this big, you know. És kihozták az istálóból, aki közben iszonyan kigyúrta And magát. he entered like this in front of the king. És így meg is jelent a király előtt. And the king says, "This is magic." A király pedig azt mondta, hogy ez varázslat. And the guy says, "It is not magic, it's exercise." Nem, ez csupán a gyakorlás, mondta erre az udvaronc. So all the things here that I presented are things that you should exercise, because it's not a magic. Tehát minden, amit bemutattam, az nem varázslat, ez gyakorlás kérdése, megcsinálható. And I'm sure that you will implement that in your practice. És minden bizonnyal ezt majd a gyakorlatban, a praxisotokban Or in your negotiation with the presidents. Vagy amikor az elnökkel tárgyaltok nagyban. Or in your job. Vagy a munkátok során. Because these things really work. Mert ezek a dolgok tényleg beválnak. Thank you for your attention. Köszönöm a figyelmet. Because it's lunch, if you have some questions, please feel free to ask me whatever you want. Ha vannak kérdéseitek, bátran, amit csak szeretnétek. Tapasztalat alapján milyen korú fiatalokkal lehet elkezdeni ezt a fajta munkát, hogyha társadalomnevelésről beszélünk? If we're speaking about youth development and youth education, from what age can you start such exercises with kids? There is no limit, but from my point of view, the most important thing is not to be focused so much on result. Nincs korhatár, inkább az a lényeg, hogy ne annyira eredménycentrikusak legyünk. More to be focused on how do they advance. Sokkal inkább a fejlődésükre, a haladásukra figyeljünk. And how much they are giving themselves in the activity. És hogy mennyire vannak ott benne a gyakorlatban. Because it's related with some other theory about the mental. There is one American researcher who did this for 20 years about how the kids should have the attitude, you know. Ugye van egy amerikai kutató, aki 20 éven át azt kutatta, hogy milyen attitűdöt, milyen hozzáállást kellene a gyermekeknek produkálniuk. Because if they were focused on the results, then afterwards in life they didn't have good results. Hiszen, hogyha nagyon az eredményre koncentrálnak, akkor később az életben az eredmények valahogyan elmaradoznak. And when they're focused on working, putting effort in it, viszont hogyha arra összpontosítanak, hogy dolgozzanak és az erőfeszítés then belefetszeljék, results were much better afterwards. akkor az eredmények később sokkal jobbnak bizonyulnak. Because now I know that these new generations, they want to be everything to be interesting. Hiszen az új generáció minden akar lenni, érdekes akar Like on lenni. the screen, you know, to be red and color. But the sport is not like that. The sport is you have to do 1000 repetitions until you learn some skill. A sport viszont nem így működik, 1000 drillt el kell végezni, mire egy készséget elsajátítunk. But you as coaches, you have to find a way how to motivate them, and I will be speaking about that tomorrow on that coaches conference. How to better motivate kids and how to find what they like, you know. Edzőként inkább az a siker kulcsa, hogy hogyan tudjuk motiválni a gyermekeket, hogyan tudjuk megszólítani őket. Because what is happening with the boys, for example, you have some girl that is really good when it's 14 years old, then she thinks I'm really good and she starts not to practice as much as she should. Gyerekekkel gyakran előfordul, hogy mint 14 évesen egy kislány úgy gondolja, hogy ő nagyon jó, és onnantól kezdve egyszerűen nem érzi annak a szükségét, hogy ugyannyira készüljön és edzen. And when she comes to the senior team, she is not the best one. És amikor a nagy csapatba, a felnőtt csapatba kerül, akkor már nem ő a legjobb. For example, we have that Nikola Jokic, the basketball player. When he was young, he was in no national team for U16, U18. Nikola Jokic, a kosaras, semmiféle utánpótlás válogatban nem volt ott, tehát se U16-ban, se U18-ban nem válogatták. Or you have this Curry, or what is his name, Curry, the guy from Steve Curry, Steph Curry. I remember him. He played the juniorship in Novi Sad. There was the World Championship. He was the average player then.
Hát emlékszem Steve Curryre, hogy amikor Újvidéken utánpótlás VB volt, akkor egy teljesen átlagos játékosnak mutatkozott. But the thing is that he put very big effort afterwards, and then he became really great. De utána fektetett be iszonyú sok energiát, és azután vált kiváló játékossá. Two things are important: effort, Tehát az erőfeszítés számít, and the fact that you are better than yourself from the yesterday. és az a tény, hogy jobbá válunk, mint amilyenek tegnap voltunk. Well, if you don't have any questions, Ha nincsenek thank további you very kérdések, much. akkor köszönöm szépen.